Na hát, sziasztok srácok, lányok ebben a mai videóban. Nézzétek el nekem, hogy ilyen fejem van, meg pizsamában vagyok, mert most keltem fel. Tudom, én már nagyon sok ideje nem volt videó, próbálkozok videót csinálni, de egyszerűen egyrészt nincs is kedvem, másrészt meg ugye itt az iskola, szóval, ja, most hétvége van, azért tudok videót csinálni nektek. Ebben a mai videóban nem most fogunk csinálni, mert is lettem volna, csak egy kis dolgom volt. Most gumicukrot eszek. Na, tehát ott tartottunk, hogy éppen bemutatnám a szobámat, ahol a gaming videókat szoktam felvenni. Az ez. Itt a tévé. Itt van. Igazából itt meg tudom így felül mutatni az egész szobámat. Hát ez igazából. Most itt nem látszik, itt fogok egy videót felvenni ezzel kis csatornámra, hogy lesz romtour, de ez majd ez a videó után. Itt egy kis szép kaktusz, nem akarok belenyúlni. Itt van egy ilyen nagy lámpa, amin fel vannak lógatva mindenféle cuccok, mint például a nyaklánc, meg ilyenek. Minecraftos radírok itt vannak. Ezt a gyurmát, ezt nézzétek el nekem, mert játszottam vele. Nem tudom, hogy ezt már mutattam-e nektek, vagy szerepelte a csatornám, de nekem van egy ilyen nagy csakim. Így néz ki. Sigma fej. Na, ez igazából egy gyűjtői darab. Ja, csak ennyit tudok elmondani róla, megbeszél. Csak most nem akarom kivenni. Aztán itt van lábubos doboz is. Amúgy mutatnám a lábubut. Itt is van. Itt van. Hát igazából itt van az kis állatom. Nem hörcsög, hanem tengeri malac. Mindenki azt mondja rá, hogy hörcsög, de nem hörcsög, hanem egy tengeri malac. Gyere ki! Úgy az a neve, hogy fürge, mert tényleg nagyon fürge. Hogyha berakom ide a telefont, akkor látjátok, ott van bebújva, szerintem alszik, vagy nem tudom, mit csinál. Ti láthattátok. Ma lesz majd kitakarítva, mert nem fontos, hogy takarítsuk őket. Nem lesz úgy, hogy nyilván. És akkor mutatnám a gyűjtő Stranger Things-es Kinder Joy-os bábujjaimat. Ebből nem készült videó, de majd lesz. Tehát majd lesz. Ezt azért tartottam meg ezt a dobozt, mert ez csak is Fanta. Azt tudni lehet, hogy én nagyon nagy rajongója vagyok a Chucky-nak. Azért van belőle egy ilyen bábum is. Asztalomon, íróasztalomon, ugye itt szoktam videózni, ide szoktam letámasztani a telefonomat, és akkor így lett, és akkor itt ülök ebbe a gamer székbe, és akkor úgy szépen így videózok. És hogyha leveszem a kabátomat, akkor látszik, hogy itt egy Owen McKendry sapka. Owen McKendry szerintem nagyon nagy rajongója vagyok. Tehát ja, ki az, aki nem szereti Owen McKendryt? Szóval ja, ezt a kabátot most csak így visszateszem. Na, itt vannak az egyropi naplójai,
ezt tudni lehet, hogy szeretem ezt a könyvet. Aki esetleg nem tudja, hogy mi az Egy Ropi naplója, az nézzen utána. Úgy kell beírni, hogy Egy Ropi naplója. Nyilván. Itt vannak az írókészülékeim. Itt van egy ilyen Owen McKendry párna, ugye az előbb mondtam, hogy nagy rajongója vagyok az Owen McKendrynek. És hát itt vannak a fidget spinnereim. Ugye látni lehet őket, ide vannak kiállítva. Ilyen egyelőre még csak 3 darab van, és itt van a Vissza a jövőbe autó, tényleg poros, már le kéne takarítani. Igazából, ja. Ugye itt van az Xboxom, erre vannak rápakolva ezek a dolgok. Itt látjátok egy FC Barcelonás Prime-ot. Nem vagyok Barcelona rajongó, csak hát meglátom ezt a boltba, és meg kell, hogy vegyem, melyet még sose ittam. Szóval, ja. Amúgy finom is volt. Hát itt éppen le van cseszve egy motor. Nem tudom, szerintem innen eshetett le. Már ilyen volt kiállítva. Mindig, amikor régen emlékszem, hogy apukámnak van egy tesója, és emlékszem, hogy ő a benzinkúton dolgozott, és mindig tett félre nekem ilyen motorokat, meg ilyen kocsikat. Hát ezek ilyen élethű motorok. Ez nem tudom pontosan milyen, nem vagyok egy nagy motor rajongó. De hát, ahogy látjátok, egész életem van leutánozva, csak hát ugye kicsi voltam, és hát tönkretettem valamelyiket. Szóval, ja, van ennél sokkal nagyobb is, meg tényleg vannak ennél is sokkal jobbak is. Csak most ezt találtam meg a kocsimba, csak most ezt találtam meg a szobámba, és így, jól megtaláltam. Bocsánat, hogy nem tudok beszélni. A tévé mögött régen itt volt egy ágy, tehát itt mutatnám. Itt volt egy ágy, ahol a dédim aludt. Sajnos már meghalt, azért rendeztük át. És ezek a polcok pedig, amik itt vannak, ugye, ezek pedig ott voltak. Hogy mutassam? Ott voltak, ez a bábszínház meg ott volt az ágy mögött, szóval teljesen minden átrendeződött azóta. Meg ugye hát anyukám még vettek nekem egy tévét is, hogy tudjak játszani, mert folyamatosan amúgy ott kijátszottam a nappaliba. És meg nem tudtam nagyon videókat fölvenni, mert ott mentek a munkálatok, meg ilyenek. Szóval azért most így sokkal jobb lett. Hát ez amúgy már kb. Olyan 1-2 éve rendeztük át, szóval nem egy mai dolog, csak lehet, hogy már videót vettem fel róla, hogy átrendeztük. Csak azért most mondom el, hogy most van room tour, és itt láthatjátok, hogy itt ezek vannak itt. Hogyha errefele eljövünk, akkor láthatunk egy olaszországi velencés maszkot. Ezt tényleg Velencéből hoztuk, mert voltunk ott, és hogyha itt kinyitjuk a szekrényt, itt láthatók az én ruháim per anyukám ruhái. Anyukának olyan sok ruhája van, mint a... Ja, szóval... hát itt láthatunk egy ilyen szellem... Sziasztok, ott vagyok a tükörbe. Ott van a telefon. Na, tehát, hogyha ide jövünk, akkor láthatunk egy kis szellemecskét. Ezt még én raktam ide föl. Amúgy Halloweenkor raktam fel, csak hát lusta voltam leszedni. És ez szerintem így is marad. Amúgy tegnap voltam fodrásznál. Ja. Na, és ez szerintem így is fog maradni. Nem tudom. Vagy max majd leszedem. Na, ezt inkább nem nyitom ki. Hát itt igazából, hogyha itt benézünk, láthatók ilyen ünnepi ruhák,
meg ott van alul ilyen bel és nem tudom mi. Ja, igen, abban fociztam még régen, most már nem focizok, de most is fogok, mert ugye lutapas vagyok, és most már nem annyira fáj, mint régen, és szerencsére azért fogok menni. Szóval, ja, hát, hogyha itt felemelem a telefont, akkor így látszik az egész szobám. Én most körbeforgatom, ahogy láthatjátok. Igen, igazából ez az én szobám. Igazából most a bejárattal kellett volna kezdeni, na mindegy. Igazából amikor bejössz a szobába, akkor így látható az egész szoba. Nem nagy egy szoba, de ahhoz képest jól lehet benne játszani, el lehet benne lenni, meg ilyenek. Szóval, ja, ennyi lett volna a Room Tour. Hogyha tetszett nektek ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!